Brawl Stars, de 5 percem, 5 perc 30 másodpercen van megszerezni a 6500 kupát. Jó, kezdjünk is bele. Jó? Gyorsulni. Ez egy nagyon nagy challenge. Azért 5 perc 30 másodperc sem. Un perc. Emberrel. Inkább elkerülném most az emberrel. Rohagy meg. Jössz, hogy -4. Esküszöm. Nem ad mi. Plusz. Erre mennyi kell? 12. Én itt összeesettem. Már be van klémelve? Nem, akkor jó. Szóval, mi lesz? Rikó? Reméljétek Felszike nem öl meg. Akkor meg őt. I'm absolutely loaded. I shall return. Mennyit sebzelte rá. Tényleg rá. I'm so shiny. Húzzuk egy gyújtos megdögletek. Gin az kurva erős. Hát le fog járni az idő, ilyen metok karaktereket dob be nekem. Meglátok még egy embert, mondom, letörlöm örökre. Legalább 1500-as damage. Az már kezdésnek a legjobb. Mint mondjuk Kitnél a 2000. Level 14-ben. Kapod a kapod a hiteket. Hoppá! Hillelünk. 1600 damage, vigyázzatok velem. Kilélve buffer. Kapod. Úgy, nyomod ember. Ugye meghalt. Arra számítok. Faszila, remény. Ilyen hülyék ezek a karakterek. Haha, kapod, nyomod, van szuperem. Hogy vigyázzál vele. Tudod, ide rántanám az embert. Nem mindjárt megdöglök. De mi? Mi az a szó? Legalább plusz 7. Epic! Nem érek rá mutogatni. Itt érdekel egy pin. Inkább akkor menjünk Frank-el. Olva biztos nem menjünk. Nagyba klácsolgattam tegnap. Persze, miért is ne? Gyere nekem, nyugodtan, mindjárt megdöglök. Jöjj, ne. Öld meg azt a büdöset. Az nem volt szép. Ülj már meg ilyen koltot. Nem pedig szarod. De lőjjen! Van 9 tököm.
Én jövök Frankon, bebasz egy csomó koltot. Kolttal jövök egy csomó embert. Clancy-vel jövök, akkor majd még fullosabb Clancy-ket. Értelme nincs a Brawl Starsnak. Értelme. Nem lehet, hogy amúgy mind a kétnél úgy van ennél is egy olyan, hogy lehet állítani, hogy gyorsan lőj. A kétnél lehet állítani ilyen cuccokat. Mindegy. Hát, akkor Stumble Guys. Ugyanúgy időre megyünk. Minden játékban. Itt lesz 30 perc, 15 percem klácsolni mondjuk 3-at. Mondjuk mivel már tudok klácsolni, ezért ez nekem easy. Jó. Gyorsba klémelem ezeket. Így. Király, szupi-mupi. Jó. Nem ez. Úgy. Apekt, és menjünk. Let's go. Hát. 5 perc, 30 másodperc, az mondom semmi. 15 perc az már jobb. Kényelmesebb, szaftosabb. Ilyen fallal ki tud klácsolni. Mert inkább véletlen jobban átugrom, mint hogy itt klácsoljak. Várjál, itten. Figyelj meg, elrontom! Mi a fasz? Tegnap meg klácsoltam vagy 10. Nyomod! Nincsen 600 pálya, pörges ki. Úgy. Csak hagyd klácsoljak már. És köszönöm, még egyszer elrontom, ezt is letörlöm. De meg ne gyere nekem. Tényleg, hogy Botog Dominik a neve a botnak? Mióta? Mióta Dominik a neve a botnak? Te mi a szar? Na jó van, mondom, letörlöm ezt a szart. Legszorabb játék a Stumble Guys. Ja, fel se töltöm ezt a szar videót. Adjál jó falat, hagyj klácsoljak meg legalább egyet, még ne gyertek utána, mert akkor meg azért rontom el. De mi a tököm ér bele? Faszomat már. Figyelj meg, kikapcsolnám a videót, biztos klácsolnak egy csomót. Gyertek ide hozzám. Na. Halló! Mit akadozik ez a szar? Legszorabb játék, mondom, a Stumble Guys. Senki ne töltse le, mindenki törölje le. Mindenki törölje le. Törlés, hölgy. Sokkal jobb. Ó, Pixel Car. Úgyis van turnamentem. Na most az időzítőt szóval most kikapcsolom, ahogy van.
A turnamentból még max a kicsit megyek. Erre azt írja, hogy amend are not meet try. I think you're lower. Class. Jó, hogy túl jó a kocsim, hogy én menjek ezen a legkisebben. Vágom. Hát, már nem azért, de nem jobb a kocsim. Mint az övéké. Aha, 1000-szer jobb. Hallod amúgy, miért roppangat a hátam? Nem. És most ezt? Ez mi a szar? Gyorsan felpörgettem. Amit tegnap tuningoltam bele, nagyon jól. Úgy elég komoly lett. Egy. Jó, kösz. Tudod, nosszal így megnyomtam volna. Ezt kinyomom a noszt. Smokey, every dip. Érjél már be! 50 óra, mire beér. Csak nekem van ilyen brutál kocsim, vagy csak ő a lassú? Smokey, very végre beért. Mi az, hogy? Hogy ért ilyen kicsi idő alatt be? Be! Vágjátok be! Azt épp! Jól beindultam. Nyomod neki, nosz! De fasza. Eskü, most értem be a világon a leggyorsabban. Mi van Los Santosban? Esik az eső? Villámlik is? Hát, csak beléd ne csapjon. Most amúgy ízit nézed? Az komoly egy Dodge. Mi? Hülye az egy Dodge. Hát azt nyomod.
Legalább ő is hamar beér. Aha. Ez így már szép. 2 doboz. Ezt már szeretem. Ezt nem szeretem. Érdekel a reklám. Hogy eskü botok lennének, olyan hamar indulnának, mint én. Akkor még talán le is előznének. Hoppá, azt láttad? Azt láttad, Levi? Villám. És ezt láttad? Na, így. Így. Ó. Ezt is kell fejleszteni, ám. Most már mehetünk turnamentet. Ez az. Ez 200 k. Nem érdekel a Forma 1. Így tévében érdekel, de amúgy gameben nem, meg reklámba. Úgy inkább csak utálom. Rá reklámba. Nyomod, nosz. Úgy. Esélyed van, öcsém. Amúgy GTA-ban miért nem kell tankolni a kocsikba? Ma nem fogy ki. De elméletileg majd a 6-ba kell. Hát azt már meglátjuk. Amúgy te le fogod tölteni a 6-ot? Vagy meg fogod venni, magyarul? Hát ha lesz konzolom, akkor jó. Még konzolra fog menni? Hát először. Hát na, hogy elméletileg 2023 De akkor konzolra, vagy szerintem egy 2028-ra gépre. De és hova fogod rakni a konzolt? Fülem mellé. Hova? Hát de nem lehet a gépbe beletuszkolni. Mi? Nem lehet a gépbe belerakni. Beletuszkolni magyarul. A konzolt mind használsz? Xbox? De mind használsz egy konzolt? Magadba kötöd, vagy mi? Kiszopom a kis ujjamból. Hol játszottál vele? Xboxon. Nem tévén, drága. De akkor azt a kis bizé, hogy hívják azt a kis bizét? Azt a bizét, ami ott van a gépházon. Azt a kis bizé. Azzal a tévét? Vagy mi? Nem, ha veszel mondjuk PS-t, akkor van hozzá PS kontroller, és nem kell azzal játszanom vele. De kurva nehéz billentyűzettel, kontrollerrel. Te már játszottál úgy? És nehéz? Igen. Most ugye ez a finál. Ugye? Kaptam izét. De jó doboz. Csomó turnamentet kéne legémelnünk.
Persze cash. Fúj, vidd már a szaros szuprát. Inkább MK4. Mint ugye a szaros MK. Az mondjuk én. Easy win. Hallod, Levi, látod? Én meg tudok állni 2 kézen. Látod? Nézd. Figyelj, Levi. Ugye tudom magam tartani 2 kézen. Figyeld. Várjál. Két jobb volt. Szóval ez win. Semmi finál. Easy. Az egy BMW? What the heck? Nem érdekel, hogy meddig kellett volna felvinni, akkor is. Szia BMW. Gyorsabb vagyok. Ha. Most azon úgy nem ad semmit, csak picit gyorsabb lesz, egy picit. Picit. Majd gyorsabban gyorsul max. Vigyázz, mert amúgy vannak cápák. Vagy tudtad? Levi, vigyázz, mert ha messze mész, akkor vannak cápák. Tudtad, vagy nem tudtad? Tudtam. Most nagyon messze vagy a... Osztuk. Most úgy nagyon messze vagy a mindentől. De egy ez ekkora átbaszás. Kicsit segítek a nózba. Kicsit bebugolt. És még egy kört lejátszunk, az biztos. Most amúgy mi a cél? Hova akarsz menni? Sehova. Akkor csak úgy hajózgatsz. Ó, kaptam egy dobozt. Azaz! 2! Az hogy? Ó, már 2 doboz. Úristen! Már hány dobozom van? Leggyorsabb farmolás. Öcsém. Nézd csak, Levi, 5 doboz. Megnézzük, mi jön belőle. Nézzük. Egyikből kerék. Skin, az jó. Oszta. Ez nagyon durva. Skin. Pénz. Az szép. Na szóval a kipufegót be is raknám. Na így. Jó, ez legalább... Ja, segít. Ez majd nyugodtan eladhatom. Én. Mi? Ez mi? Levi, ez mi? Nyúfóhajú. Ide akartál elmenni? Is.
És ezt honnan tudtad, hogy van? Na nézzük már meg még a skineket, amiket nyitottam. Ugye ez van alapból berakva. Ó! Ez már beraktam, nem tudom hova. Ja, minibe. Én mondó vagyok, hogy nekem, ami nagyon tetszik, az kérlek szépen az. Ez nem meta amúgy. Ez a skin, meg a kocsi alapból. Hát, elég durva lett. Így meg is mondhatom. Itt akartam berakni még. Ja, a kereket. Equed. Ez semmit nem ér. Ezt berakom, ezt eladom. Van amúgy jó dolgok. Nem ide. Így. Szóval. Bam. Hol vannak a skinek? Skinek. Hello. Meg. Ezt eladjuk. Ezt nem. Ez se. Jó, így már van lóvé. De meta lett hirtelen a kutyika. Új. 3.800.000. Hát motrot kéne nyitnom, az biztos. Ez gyors, megveszem. Ez mennyit ér, ember. Gyors, berakom ebbe. A motor. Kérlek szépen, bam. Mindjárt megy egy kurva nagy HP. Bam. És tényleg glitch. Csak úgy szólok, mert... Most ezt nem kéne belerakni egyébként. Van, amit kéne venni. Nagyjából mit vegyek meg? Hallod, Levi? Ez az utolsó nagyon lehúzza a kocsit? Igen. És ez nem annyira? Annyira nem. Akkor ezt vegyem meg. Ja. De amúgy sem értelme nincsen. De ad HP-t. Nem ad. Hát de én amit megvettem, annál azt írta ki, hogy ad. Ennél. Hát de néma. De akkor kamu. Nem ad az HP. Átbaszott a game. Mindegy. Senkit sem érdekel. Nem lesz lóvém, úgyhogy gond lesz, ha ezt megveszem. Sima. Ha van még pénzem. Ugyanaz. Az már durva. 1048 HP. Az durva. Nem is ugyanaz a kettő. Hopp. Ja, ez ad HP-t, de hülye vagyok. Ez ad HP-t.
Ó. Gyűjtök. Nagyon jó tuningot. Gót, mint Ronaldo, gót. Smokey, everything, Smokey. Ja, még ezt is el akarom adni. Még kér a legtöbbet egyébként. Hát semmit nem ér. Fuck. Már van money. Azt akkor ide bejövünk. Fuck, egy 70 000-es. Boom. Beviszem a glitchem. $1249. Ezt már szeretem. Szóval olyan fullos kocsiaim vannak. Nem, Levi? Hát nézd már meg. Nem durvák. Hát ez nagyon megy. Kipufigó. Melyik a legdrágább? 1.150.000. Ez jobban tetszik. Van valami olyan, amit beraktam abba. Légy mondd, hogy van. Hát hasonló, az van. Nem pontosan ugyanolyan. Jó, 500 000 lesz majd. Ja, meg tényleg ezt is be kéne raknom. Ez hol kell? Ja, itt. Pak. Ja, ez szép. Szép kis kocsi. Na nézzük meg a itt. Hülye glitch, magyarul. Mi? Hülye, ez kapar. Az baj. Az bajos. Az bajos. Levi, amúgy az nem gond, ha kapar. Mi? Az nem gond, ha kapar. Már... De nem kell felemelni? Be. De hol kell? Mi? Az a kis izét. Nincsen is Ja, jó. semmi. Így nem is gyorsul jól? Akkor egy ilyen kisebb izét vegye. Felfüggesztő. Hát de már nincsen lóvém. Hát add el. Ja? Jó. Hol kilépek. Ó, Pum. Headshot. Kurva sokat ér amúgy. Mennyi? Na, 5-ös drop. Ó. Veszek egy 4. A 4. Szerinted a drop 4 az jó? jó. Akkor te tudod. Na, rakjuk be. Ugyanaz amúgy a 2. Fullos egyre fullosabb a verga. Turnamenteket lehet vele nyerni. Persze, ha nem dobna be reklám. Te nem kaptok semmit, csak úgy szólok. Na, itt van a semmi, menj el, adj egy pénzt.
Egyet József sok halat. Jó, ennyi elég. Jó, unalmas. Hogy nem haltál bele? Good mód. Hey! Azért. Ez a mini verhetetlen. Kettő mini. Hoz win. Akkor még kaptam ládát. Ja. Ez mi volt ez a szar, amit nyitott? Ez kinek kell? Ez még hogy fúj. Meg van mit eladni. Semmi. Nincsen másmilyen színes gumilevi. Ja, meg van egy másik. Ja, meg van egy másféle ilyen sötétkék. Az szar. Jó lenne, hogy nyitnak egy goldot. Szerintem szerint már olyan tuningókat vennék, amiért még senki más.
Akkor gyűjtök 600 000-et. Easy. De ezzel már azzal a minivel alig bírok győzni. De nehezen legyőzni. Kezdjük is. Amúgy azért ilyen fullos a kocsim, mert raktam bele motorot. Ez. Amúgy azt veszem észre, majdnem ugyanolyan a kocsi. Az nagyon egy Porsche-ra hasonlít. Az nem egy Porsche. Hallod, Levi? Az nem egy Porsche. Az a vörös. De. Haha. Kicsit beszopottam magam. Most ezt gyűjtöm. Ez nagyon csúnya. Ezt, meg ezt eladom. De van ilyen motor amúgy is.
Nem. Ja, de ugyanígy néz ki. Szóval skinek. Ez benne. Mennyit ér? Azt. Na, nyomodó vagyok. Ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok!